elkerülte a kapat. Valamit látott, mindenfele. Valami elindult a sárkány felé, valami tupaj. Szilágyi. Mutatj veled? Igen. És rajta alap. Egy kicsi alap. Egy gyerek. Isten valami ember áldozatot van a pályán. Ember áldozatot van bemutatni a sárkánynak. Elhúzzák az utolsó kamerára. Jó van. Mi történt veled? A sárkány! Mi történt a sárkánnyal? A sárkány meggyulladt! Meggyulladtak a sárkány? Meggyújtotta a kermet a sárkány! A sárkány hatalmas rágokkal ég! Mint egy hatalmas atomvágy! Leírhatatlan látvány! Én is oda akarok menni! Engedjetek le! Engedjetek le innen! Oda megyek, megnézem! Engedjetek le! Visszamegyek a Konta stúdiónak! Nem találok szavakat! Engedjetek le! Oda akarok menni! Köszönöm szépen! Köszönöm! Olyan, mint hogyha tényleg benne nem voltam.